A zöld megoldás pályázatra minden évben olyan helyi közösségek, szervezetek jelentkezhetnek, amelyek az építőipari társaság két gyárának közvetlen közelében terveznek megvalósítani fenntartható, innovatív és környezettudatos projekteket. A korábbi évekhez hasonlóan a felhívásra most is számos kreatív és példaértékű ötlet érkezett, tájékoztat a DDC, melyek közül a cég idén 6 beruházást támogat 7,5 millió forint összértékben, melyből 2 projekt Vác térségében valósul meg 3 millió forint támogatásból. Vác környékén 2 olyan pályázat került ki győztesként, melyek által a gyermekek és a családok kerülhetnek közelebb a természethez. A Váci Szent Család Katolikus Óvoda Szent Ferenc Kuckója elnevezésű projektje, valamint a Tahitót falui Sokszín Kertműhely Egyesület Hernyó Palota terápiás kertje egyaránt másfél millió forint támogatást nyertek. Olvasható a cementgyár sajtóközleményében.